Köszöntöm Önöket! Az e-heti Együttmagazinban megismerhetik díjnyertes építészeinket, elindulunk gombászni az erdőbe, és egészséges nassolnivalókat is készítünk. Tartsanak velünk! Az év tájépítésze külön díját kapta a fehérvári hercegné Gici Zsuzsanna, és Vojtek Tíme a tájépítészek. Az ő terveik alapján újult meg a sóstó és a fehérvári országzászló tér is. Ami miatt nagyon örülünk ennek a díjnak, hogy hát azért elég régóta dolgozunk már itt Fehérváron, mind a ketten törzsgyökeres fehérváriak vagyunk, és nagyon jól érezzük magunkat itt ebben a városban, és nagy öröm számunkra, hogy itthoni munkákkal tudtunk egy országos megmérettetésen szépen szerepelni, úgyhogy úgy gondoljuk, hogy ez nem csak nekünk egyfajta elismerés, hanem a városnak is azért egyfajta dicsőséget szereztünk, reméljük. Mekkora munkát és mekkora együttműködést jelentett a sóstó újra gondolása, illetve rehabilitációja, hiszen itt vízügyi szakemberek, természetvédelmi szakemberek és tájépítés szakemberek együtt dolgoztak. Hát itt mi, mint alvállalkozók vettünk részt a tervezésben. A generáltervező az vízépítő mérnök volt, tehát a vízes szakmából érkezett. Gyakorlatilag az emberek nagy része a mi munkánkkal szembesül. A többi kollégának a munkáját az csak áttételesen látja, hogy van víz a tóban, holott a pénzügyileg, meg tervezés szempontjából is hatalmas munka volt az övék. Mi tettük föl a pontot az íre gyakorlatilag, mint tájépítészek. Ugye tudni kell azt, hogy a szennyvíztelepről több mint 4 km hosszú vezetéken keresztül érkezik a tóba a tisztított, többszörösen tisztított szennyvíz, ami egy nagyon haladó szemléletmódnak mondható, hiszen a városoknak nagy problémája az, hogy gyakorlatilag szárítják ki magukat. És így a városban összegyűjt víznek egy része az helyben szikkad el, ami mindenképpen pozitívnak, előremutatónak tekinthető. A vízépítő mérnökökön kívül természetvédő szervezetekkel is dolgoztunk együtt. Többször konzultáltunk például a Magyar Madártani Egyesülettel, a helyi természetvédelmi őrrel, a fehérvári önkormányzatnak a szakembereivel is, illetve biológusokkal is egyeztettünk, ami nagyon érdekes volt számunkra, hogy ugye a tanösvény tervezése miatt, tanösvény tervezésre, kivitelezésre specializálódott kollégákkal is szorosan együtt kellett működnünk, úgyhogy szerintem minden esetben, amikor nagyobb léptékű munkáról van, a tájépítésznek együtt kell csapatban dolgoznia, és közösen kell a többi szakemberrel valami lehetőleg minél jobb, optimálisabb megoldást találnia. Itt a természetvédelem és az újrahasznosítás is szóba került, és ugye ez szempont volt magának a parknak, vagy ennek a területnek a kialakításában, az esztétikában is szerepet játszik. Igen. Hát amúgy is a tervezői szemléletünkben igyekszünk minél jobban a Green City mozgalomnak az alapelveit szem előtt tartani, még ha nincs is esetleg tanúsítva az adott terv ilyen szempontból. Ez azt jelenti, hogy próbáljuk a környezetterhelését a projektnek minimalizálni. Itt jön képbe például az újrahasznosítás. A bűrűhidaknál is megvizsgáltuk annak a lehetőségét, hogy esetleg vannak olyan szakaszok, amik maradhatnak. Végül aztán a zöme a hidaknak bontásra került, de az anyaguk például a sétányoknak a szegélyeként a helyszínen felhasználásra került. Így ugye meg lehet spórolni az elszállítás, a beszerzés költségeit, nem kell ugye újabb fákat kivágni, vagy hát csökkenteni tudtuk ennek a új faanyagnak a felhasználását. Ezen kívül ugye ez az iszapkotrásban is megnyilvánult, részben persze anyagi okokból is, mert a kikotort iszapot elszállítani, lerakóhelyre vinni hatalmas költségekkel járt volna. Így a területen belül a kikotort iszapból lett megoldva a szigetek kialakítása, a tónak azon az északi tónak azon a részein, ahol nem volt körbejárhatott terület, a sétány, a partoldalnak a kiszélesítése. Ugye még egyébként, csak hogy elmondjam, még nem fejeződött be teljesen a munka, még idén ősszel rengeteg fát fognak telepíteni, mert mostanra ülepedett le annyira a kikotort iszap, hogy most már biztonsággal lehet növényeket telepíteni rá, tehát lassan, már amennyiben lehet mondani egy kertről, parkról, természetvédelmi területről, lassan kész lesz a terület. Ami még anyaghasználatban esetleg szót érdemel, ez a korten tanösvény táblák használata, amit azért nem volt egyszerű végigvinnünk, mint tervező a tervezés során. Kicsit idegenkedtek tőle a városban. Ez egy gyakorlatilag egy acélötvözet, amiről annyit kell tudni, hogy
frissen ugyanúgy néz ki, mint bármilyen acél, viszont hogyha kitesszük az időjárás viszontagságainak, akkor egy nagyon finom rozsdaréteg alakul ki rajta, és ez olyan finom, hogy elzárja az oxidáció elől a fém belsejét. Tehát gyakorlatilag megrozsdásodott, ott megáll a rozsda, és évszázadokig nem kell hozzányúlni, nem kell foglalkozni vele. Mi pont ezt szerettük volna, hogy egy olyan anyagot használjunk a tanösvényen, amit nem kell festegetni rendszeresen, tehát nem igényel karbantartást, és ezzel termentesítjük a várost is, meg a környezetet is szintén. Az természetvédelmi szakmai igény volt, hogy ugye a madaraknak minél nagyobb területük legyen, és minden biztonságosabb költőhelyük, de önök voltak azok, akik ezt megtervezték. Nagy részben igen, azért nem kizárólagosan. Ugye, mint említettem, a Madártani Egyesülettel is egyeztettünk. Ők világosítottak fel minket, hiszen mi nem értünk, nem vagyunk ornitológusok, hogy egy ilyen területen milyen típusú fészkelőhelyekre lehet szükség. Többféle nádast, szigetet alakítottunk ki ezért kollégákkal együtt. Egyrészt parti nádas szegélyeket hoztunk létre, ami a kisebb énekes madaraknak nagyon jó fészkelőhelyet biztosít. Létre kellett hoznunk nagy egybefüggő nádas felületeket, amik például a gémféléknek, a nagyobb testű vízi madaraknak biztosít nagyon jó fészkelőhelyet, illetve csupasz fészkelő szigeteket is, zölddel takart, kavicssal takart fészkelő szigeteket is kialakítottunk, amik a különféle sirályoknak és mindenféle madárnak helyet biztosít. A Csete Gábor kolléga a városnál azt mondja, hogy nagyon elégedett az élőhely rekonstrukció szempontjából a munkánkkal, meg az egész munkának az eredményével, hiszen tömegesen fészkelnek madarak, szerecsensirályoknak olyan tömege lepte most idén tavasszal a tavat, ami állítólag Európában is egyedülinek számít. Gémfélék, kócsag, rengeteg kis gólyatöcs, rengeteg olyan madár jelent meg, ami kifejezetten értékes és védendő. Ami még nagyon fontos a nádasokon, szigeteken kívül, hogy ezek védettek legyenek, hogy a különféle vadak, például borz, róka, de akár a macska, kóbor, kutya is ne tudja a fészkeket, a tojásokat, fiókákat kifosztani. Ezért nagyon fontos, hogy ezek minden esetben víz alatt lévő, kellő mélységű és szélességű lagúnák övezzék ezeket a szigeteket. Így lehet biztosítani azt, hogy ezek a madarak tényleg megfelelően tudjanak szaporodni. Milyen jó egyébként, hogy Fehérváron élnek, mert így azért követni is tudják hétről hétre, vagy hónapra hónapra akár a fejlődését, hiszen ez tovább él. Akkor mondhatjuk, hogy ez egy sikeres munka? Hát összességében mindenképpen, nyilván mind az országzászló téren, mind a Sóston, de a magánkertek, mert ugye magánkertekkel is pályáztunk, mindegyik esetben vannak nyilván olyan részletek, amik nem úgy sikerülnek, ahogy az ember tervezi, de összességében azt hiszem nagyon pozitívak a visszajelzések, és hát ugye mi is rendszeresen kijárunk ezekre a területekre, kapjuk az ismerősöktől, a családtagoktól, a gyerekektől az észrevételeket, úgyhogy én azt gondolom, ez nagyon nagy öröm tényleg, még egyszer ad mondjam, mert minden tervezőnek a saját szülőhelyén tud alkotni, és igazából szerintem így is lehet szívvel lélekkel dolgozni. Az országzászlótér egészen mást kíván, más elrendezés, más terület, mint a Sóstó, ez egy belvárosi zárt tér. Mi volt a koncepció, mi az, ami motiválta ennek a térnek a megtervezésében? Nagyon fontos szempont volt az, hogy egy nyitott vonalrendszert próbáltunk alkalmazni, ami azt jelenti, hogy az elképesztően sok történeti vonalrendszer lenyomat, amik a teret jellemzik, azok valamennyien megjelenhessenek, de mégsem zavarják egymást. És ezért ezek a csepp vagy kavics formájú zöld felületek, amik tulajdonképpen a meglévő fáknak a védelmét is szolgálják, ezek úgy határolnak le tereket, hogy tulajdonképpen egy szűkös teret egy egészen tágasnak és egészen zöldnek érzi az ott tartózkodó pihenő. A víz jelenléte mennyire volt indokolt, vagy miért? Miért van víz az országzászló téren? Ennek is történelmi oka van. A középkorban ez a terület a középkori fehérvári városfal határára került. Tehát tulajdonképpen ez egy vízesárok területe volt, maga a tér. Aztán utána a későbbiek során a 17.-18. századra ide került egy nyílt csatorna, ami utána belevezetődött a jelenlegi Várkörúton húzódó, szintén nyílt
vízelvezető csatornába. Ez aztán a későbbiekben egy boltíves fedést kapott, és jelenleg is a több száz éves csatorna az, ami a térnek a környező házainak a vízelvezetését megoldja. A kedvencek nekem ezek a zöld felületek, ezek a kis mikrodombocskák, amik aztán olyan növény kiültetést kaptak, ami kifejezetten itt az árnyék, mint élettér volt a fontos tervezési szempont náluk, illetve hát természetesen olyan növényeket kellett alkalmaznunk, amik a belvárost, az erős használatot jól bírják, tehát egy közterületre nagyon jól alkalmazhatóak, és azt hiszem, hogy ezek annak is bizonyultak, tehát hogy tényleg szépek, és mindig van valahol egy virágzó színes folt, úgy látjuk, hogy szeretik az emberek, és örülünk neki. Az utóbbi hetek csapadékos időjárásának köszönhetően rengeteg gomba nőtt a környékbeli erdőkben. Szabó Miklós Bence a gombák nyomába eredt. Október közepén megérkezett az első esősebb hét, ami egyből azt is okozta, hogy a gombák is elkezdtek kibújni a földből. Megnéztük, hogy itt Fejér megyében milyen gombákat lehet szedni, utánuk eredtünk, és utána persze be is vizsgáltattuk őket. Tartsanak velünk! Magas hegyek mögött, hol a tenger pupikék, ott laknak ők a törpikék. Hatalmas fák között gombaházak vallakunk, és mindig vidámak vagyunk. Törpöket ugyan nem, gombákat viszont végül találtunk a pákozdi dombokon. Az utóbbi hetek csapadékos és párás időjárásának köszönhetően rengeteg gomba terem az erdőkben és a réteken. Aki a hétvégén kirándulni indul, szinte biztos, hogy találkozik majd egy-egy példánnyal. Gombászásnál az is fontos, hogy időben érkezzünk a helyszínre, itt például egy kirúgott őzlábba botlottunk. Tehát a kiválasztott helyszínünkön ugyan megelőztek minket, de azért így is volt mit szedni, bőven. Mi pedig össze is szedtük az összes fajtát, persze csak a nézők kedvéért. Azt azonban ugyanis mindenképpen szem előtt kell tartani, hogy a gombaszedés veszélyeket is rejthet. Egy-egy mérges gomba pedig könnyedén rosszul létet okozhat, de akár emberéletet is követelhet. Ezt szem előtt tartva megmutattuk a kosarunkat egy szakértőnek, aki fel is hívta a figyelmünket, hogy már rögtön a szedésnél is hibázhatunk. Ha legközelebb szed gombát, és tudja, hogy gombászni megy, akkor lehetőleg ne nylon zacskóba szedje a gombát. Később azért megnéztük azt is, miket szedtünk le a réten. Ez egy ízletes csiperke. Ez márványos kereszke. Tarló őzlábgombának hívják. Ez egy védett gomba. Igen? Igazából nem lenne szabad összegyűjteni. Gyűjtöttünk azért ismertebb gombákat is. Például a nagy őzlábgombát. Ezt sokan szedik ősszel a közeli réteken. Várhidi Zsuzsa, a Székesfehérvári Gombászok Baráti Körének vezetője, el is mondta, mik a jellegzetességei ennek a gombának. A kígyó bőr minta, ami jellegzetes, a galléria, ami mozgatható. Most a nedvesség miatt valószínű, hogy rá van tapadva. Ez a kis púp, ami még jellegzetessége. A pikkelyeket, amikor fogyasztjuk, akkor le kell egy kicsit törzsölni. Igazából mosni, ez a tönk, így csuklósan kifordítható, hát most nem tört ki teljesen rendesen, de attól van, ezt ilyen kolláriumnak hívják, ami miatt ezt ki tud így törni, ilyen csuklósan. Az idei évben ebből a gombából rengeteg terem, de csiperkéből is sokat találni Fejérben. Most őzlábgombából volt a legtöbb, abból jelentős mennyiség, meg a csiperkék is nagyon szép számmal jelentek meg, de sajnos van köztük a sárguló csiperke, ami gyomorbántalmakat okoz, és erősen karbolszaga van, úgyhogy azt nem javasolt senkinek fogyasztani.
Mint Várhidi Zsuzsa mondja, gombákat mindig kosárba, esetleg papírszatyorba érdemes szedni. Amennyiben pedig nem ismerjük a különböző fajokat, ne keverjük a gombákat egymással, hiszen így mérgező és ehető könnyen egymás mellé kerülhet. A gombaszedést követően pedig mindenképpen érdemes bevizsgáltatni a leszedett példányokat, mondja a szakember. Ha valaki ismeretlenül összeszed bármilyen gombát, akkor mindenképpen kell, ha ismeri, akkor is meg kell vizsgáltatni szakellenőre, az a biztos, hogyha megnézetik. Sokszor azonban az sem árt, ha már gombaszedés előtt tájékozódunk egy kicsit, és beszerzünk egy könyvet a növényről. Érdemes azért egy kicsit tanulgatni, ismeretet összeszedni. Vannak tanfolyamok, vannak ilyen előadások, könyvek, szakkönyvek, amiből esetleg lehet tanulni, bár a könyvvel igazából, hogyha nincs mellette esetleg további információ, azért nem mindig sikerül beazonosítani a gombákat. Ezért nem lehet elégszer hangsúlyozni a szakellenőr szerepét. Fehérváron bevizsgálásra ingyenes lehetőség is van. A Városi Piac első emeletén lehet vasárnap és kedd kivételével minden nap reggel 6 és dél között bevizsgáltatni a szedett gombát. Mi pedig már a témához mást nem is teszünk hozzá, csak jó gombászást kívánunk mindenkinek. Édes is, finom is, mégsem számít bűnözésnek. A következő percekben Vasdíjat táplálkozási szakértővel készítettünk egészséges finomságokat. A rovatot támogatja a GD Fitness. Több, mint sport. Köszöntöm a kedves nézőket! Ma egy csokis datojás zapkeszet fogunk elkészíteni. Hozzávalói, kettő közepes banán, 30 g étcsoki, 6-8 szem datoja, 30 g kókuszreszelék, áztattam be mandulatejbe kettő evőkanál csiamagot, és körülbelül egy bögre apró szemű zappehely, illetve még egy fehérje tartalmú mogyoró krémet hoztam. Első körben kettő közepes banán fogunk összetörni egy tálba. Törjük össze villával, jó alaposan. A banánt egyébként nagyon szeretem alkalmazni édességek alapjaként, mert tele van káliummal, viszonylag magasabb a szénhidrát tartalma, de sok benne a vitamin és az ásványi anyag. Fogunk ma is használni chia magot, ennek nagyon magas az antioxidáns tartalma, erősíti az immunrendszert, nem mellesleg magas rost tartalma is van, így az emésztésre is jótékony hatással van. Körülbelül egy fél órája áztattam be, majdnem egy deci mandulatejbe a kettő evőkanál chia magot, ezt fogom most hozzáadni. Jó kis pudingos állagot kaptunk. Minden cseppje aranyat ér. Következik a kókuszreszelék. Ezt ízlés szerint ki mennyire szereti. Lehet egyébként kókuszpelyhet is használni, akkor egy picikét darabosabb lesz. Szintén elkeverjük benne. Most következik a zappehely. Én most apró szemű zabot használok, de van, amikor fele-fel arányban nagy szemű és apró szemű zabot is használok. Tele van rosta, illetve lassabban felszívódó szénhidrátokkal, mint a banán. Így sok folyadékot kell mellé inni. Keverjük össze. Hogyha kicsikét jobban felszívja a folyadékot a zab, akkor egy kis mandulatejjel még lehet pótolni a nedvességet. Picit folyósabb állagot kell, hogy kapjunk, mert még a zab is fel fogja a banánban lévő nedvességet szívni, és akkor nagyon száraz lesz a kekszünk.
kicsikét folyósabb bellegot kapunk. Ez itt teljesen jól van. Kicsit félre rakjuk, hagyjuk állni. Addig összedaraboljuk a belevalókat. Hoztam 30 g nagyon magas kakaótartalmú étcsokoládét. Kis kockákra fel fogjuk szelni. Kakaónak is szintén nagyon magas antioxidáns tartalma van. Erősíti az immunrendszerünket. És nem mellesleg alacsony a szénhidrát tartalma. Nagyon egészséges, az egyik kedvencem. Attól függően, ki mennyire szereti az keserű csokoládét, annak függvényében lehet kiválasztani, milyen kakaótartalmú étcsokoládét rakjunk bele. Ez most 85%-os kakaótartalmú étcsokoládé. Én kifejezetten szeretem ezt a keserű ízt benne. Lesz benne egy kis asszalvány, ez pedig datoja. Körülbelül 6-8 szem datóját fogok szintén felaprítani. Datóját nagyon szeretem őszi gyümölcsként. Jó sok vitamin tartalmaz. Amiket most készítünk, egészséges nasikat. Egyébként 10 óraira és uzsonnára nyugodtan lehet fogyasztani. Én akár edzés előtt is szoktam javasolni, mert kellőképpen megemeli a vércukorszintet, így fogjuk bírni az edzést. Nem leszünk rosszul edzés közben. Más asszalványokat is lehet nyugodtan használni, ki mit szeret. Jó, hozzáadjuk a zabkeverékünkhöz, tatóját is, és az étcsokoládét is. Majd elkeverjük szintén. Eléggé felvette a zaba hozzáadott plusz mandulatejet. Nem kell megijedni, ez teljesen jó így. Miután összekevertük, sütőpapírra, kivérelt tepsire fogom halmozni. Két kanál segítségével. És most pedig a mogyoróvajat fogom a közepébe belerakni kis kanállal. Mogyoró krémről azt lehet tudni, hogy ez cukrot nem tartalmaz, csak édesítőszert, viszont növényi fehérjét pluszba tartalmaz. A fehérjék és a zsírokat egyébként azért szeretem kombinálni szénhidráttal, mert belassítja a szénhidrátoknak a felszívódását, így nem fog ingadozni a vércukorszintünk, egy egészséges tartományban tudjuk ezekkel a hasikkal tartani. Ja, kész is van. Mert a 180 fokos sütőbe, körülbelül egy 20 perc alatt készre is fognak sülni. Amíg sülnek a zabkekszek, addig el fogunk készíteni egy nagyon gyors vegán kókuszgolyót. Hozzávalói, étkezés helyettesítő sékpor, ledaráltam 50 g zabpejhet, kókuszreszelék, holland kakaópor, mandulatej, illetve agavé szirup. A borítással pedig majd vagy banán chipset daráltam össze, van kókuszreszelék, illetve kókuszpehely. Először keverik össze a száraz hozzávalókat. 50 g lederált zabpehelybe belerakom a 40 g kókuszreszeléket, hozzárakom a 30 g holland kakaóport, ettől lesz jó csokis, és ebből pedig 2 adagot fogok hozzárakni, tehát ebben az esetben most 4 kanállal. Ezt a kis vegán kókuszgolyót egyébként lehet fogyasztani akár reggelire, egy kis naturjoghurttal, egy tea mellé, vagy pedig ugyanúgy 10 óraira is, mint a zabkekszet. 3, és még egy kanálkával. Jó, keverjük össze a száraz hozzávalókat. Nagyon gyorsan, könnyedén el lehet készíteni. Tényleg 3 perc. Útközben jó kis haratnivaló, ha megéhezik az ember.
és nem mellesleg tojás sem tartalmaz, glutén sem, illetve tejszármazékot. Rendben. Majd jöhet bele a mandulatej. Egyébként kókusztejjel vagy rizstejjel is elkészíthető. És most méz helyett én egy evőkanál agavé szirupot fogok használni, vagy egy kicsit többet, ki hogy szereti. De lehet juhárszirupval is elkészíteni, és keverjük össze a hozzávalókat. Jó alaposan dolgozzuk össze. Kissi folyósabb masszát kell, hogy kapjunk. Ha valaki nem szereti a kókuszreszeléket, akkor magvakkal is el lehet készíteni. Vagy egyéb asszalványokat is lehet berakni. Más ízű shake porokkal is lehet helyettesíteni, de én most kókuszgolyót szeretnék belőle csinálni. Jó, ez meg is van. Picit kézzel átdolgozom. Nagyon jó illata van. Jó, és egyszerűen csak ahogy szoktuk a kókuszgolyót, és formázunk belőle pici golyókat. Először én most darált banánpehelybe fogom beleforgatni. Próbáljuk meg egyforma golyókat formázni. Következő az kókuszreszelék, egy klasszikus, ugye kókuszgolyó kinézete legyen. Középre akár vehetne bele a medgy is. Elkészült a kettő egészséges snackünk, a vegán kókuszgolyónk és a csokoládés datolyás zabkex. Remélem tetszett, kipróbálják otthon a recepteket. 10 óra és uzsonnára nyugodtan fogyaszthatják, büntetlenül. Viszontlátásra! A rovatot támogatta a GD Fitness. Több, mint sport. Önök az Együtt magazint látták, találkozunk jövő héten is. Köszönöm a figyelmüket!